Oké, szia! Dajlan vagyok, a névem. Argentin vagyok, itt Buenos Airesben lakom, Uh-huh. 24 éves vagyok, és szeretek a nyelveket, szeretem a nyelveket, és Uh-huh. spanyolul beszélek, angolul beszélek, egy kicsit németül, és most egy kicsit magyarul is beszélek. És miért tanultál meg magyarul? Hát, mert magyar állampolgár szeretnék lenni, de nagyon tetszik a magyar. Úgyhogy most minden nap tanulok, mert szerintem nagyon érdekes nyelv, és szeretem szeretek magyarokkal beszélgetni, és Uh-huh. szerintem a nagy kihívás nekem, mert magyar baromi nehéz, és igen, szerintem Igazad van. i- És igen. mikor fogtál neki? Mikor fogtál neki magyarul tanulni? Mikor kezdtél el? Június óta, tavaly óta kezdtem magyarul tanulni. A csoportos során voltam, és igen, így kezdődött, De de hány ember? Ez mit jelent? Körülbelül hányan voltak? 5-en, 6-an az órán? szerintem 50, 50 ember volt. 50! 50! Igen, mert itt mindenki akarják a magyar állampolgárságot, és igen, 50 ember volt, Skype-on volt, és Wow. igen, de csak az elején 50 ember volt. Utána kevesebb Aha. volt. De akkor Argentinában sok magyar él? Sok magyar él Argentinában? Vagy csak Buenos Hát Airesben? Jó, persze, ez igen, relatív, ez most relatív, de körülbelül hány magyar lehet ott? Körülbelül, nem hát tudom. nem olyan sok, mint orosz vagy spanyol például. Aha. De igen, itt a gazdasági helyzet nagyon nehéz, ezért mindenki akarnak ki költözni az országból, Aha. és mindenki akarják a magyar állampolgárságot, igen. De szerintem mindenki azt hisznek, hogy nagyon könnyű lesz, de Akkor egyáltalán neked, nem. neked már volt interjú? Igen, igen. És Elmentem mi az volt az interjún. interjún? Mit kérdeztek tőled? Kíváncsi vagyok. Mert sok néző van, aki most készül az interjúra, és ők biztos érdekli őket, hogy zajlott, mi történt? Nehéz volt, vagy milyen kérdések voltak? Hát magamról kellett beszélni, Uh-huh. és szerintem nagyon könnyű volt, mert hát például Amerikában vagy Európában nehezebb, mint Argentinában az interjú, de és csak 5 percet múlt. Tartott. Csak 5 percet tartott. Tartott, igen. És csalódtam egy kicsit az interjúban, mert csak akartam beszélgetni, sokkal akartam beszélgetni, mert Szerintem, mondjad, bocsánat. készültem, sokat készültem az interjúra, és de igen, csak 5 percet tartott, és igen, magamról kellett beszélni, és kultúráról, a szomszédos országról,
Te életről. kérdeztek téged, Igen. hogy hívnak, ki vagy, voltál-e Magyarországon, vagy ez csak egy ilyen monológ volt, csak te beszéltél, és nem kérdeztek semmit? Nem, csak kérdeztek. Igen. Például mit, mit csinálnak a magyarok a karácsonyra. A küldött kalácsról beszéltem, és azt kérdeztek, hogy oké, és mikor a magyarok ezt esznek? Ez ilyek? Esznek? Mikor eszik? Igen, mikor eszik ezt a magyarok? Igen, karácsonykor. Igen, nagyon jó. És igen, a szomszédos országról, és igen, szerintem nagyon könnyű volt. És azt, azt mondták, hogy Amerikában és Európában legnehezebb, és sok kérdés van az interjún, és egy kicsit hosszú az interjú. Hosszabb, igen. Hosszabb. De viszont meg lesz egy interjúm telefonon. Csak telefonon. Igen, jövőben a nagykövetségről Magyarországon fognak telefonálni nekem. Igen. Ez igaz. Van egy diákom, aki átment ő is az első interjún, nem volt nehéz, és a második interjú telefonon történt, de olyasmi volt, hogy nem volt nehéz, viszont azt kérdezték, hogy mit reggeliztél, hogy hívnak, mit reggeliztél, nem tudom, milyen nap van ma, mit fogsz csinálni, tehát ilyen általános kérdések, könnyű kérdések. Mindennapi dolgokról. Igen. Pontosan. Hát igen, egy kicsit izgulok, mert szerintem nem hallgatom helyesen telefonon, és szakadozik a hívás, és talán foglalt leszek. De igen, meglátjuk, nagyon érdekes lesz. De igen, szerintem mindennapi dolgokról tudok beszélni. Egy kicsit nehezebb, mint a megmutatás. Mint a bemutatkozás. Nehezebb, mint a bemutatkozás. Igen. De igen, nagyon érdekes lesz, igen. Attól függ, és szerintem azért nem tartott olyan sokat az interjú, az első interjú, azért volt csak 5 perc, mert látták, hogy milyen jól beszélsz magyarul. És szerintem ez elég volt nekik. És azt mondják, oké, szuper, jól beszélsz, de szerintem vannak mások, akik Argentínában ugyanúgy készülnek a magyar állampolgársági interjúra, de nem beszélnek olyan jól. És szerintem náluk lehet, hogy hosszabb az interjú. De te szerintem elég jól beszélsz, és most körülbelül egy olyan középszinten vagy, igaz? Igen, körülbelül, igen. Hagytam egy kicsit a magyart, mert amióta átmentem az interjún, egy kicsit igen. Nem tanulsz olyan sokat? Igen, nem tanulok sokat, és a nyelv, és a barátom, aki magyar, és sokat beszélünk, és nyelvcseret csinálunk. Most dolgozik, és én dolgozom, és néha nincs időm a tanulásra, de igen. Voltál már Magyarországon? Nem? És akkor hol ismerted meg? Hol ismerted meg a barátodat? Tandemen? Igen, tandemen. Igen, szerintem nagyon jó, mert
lehet beszélni emberekkel világ minden tájáról, és szerintem az király, mert magyarokkal lehet beszélgetni, és ha nem ismertem volna tannemet, akkor nem tudok, Nem tudtam volna megtanulni magyarul. Igen, mert szerintem beszélgetni anyanyelvük kell, ez a legjobb módszer a tanulásra. Amióta kezdtem magyarokkal beszélni, sokat javultam, igen. És nyelvtant is tanulsz, vagy csak beszélsz? Vagy nyelvtant is szoktál tanulni, vagy nem annyira? Nyelvtant tanulsz? Grammar? Vagy nem? Igen. Hát a magantanára tanultam a nyelvtant. Szerintem igen, a nyelvtan nagyon nehéz, de a legnehezebb nekem a szókincs. Mit használsz ahhoz, hogy például, hogy szókincset gyarapítsd, hogy szavakat tanuljál, mit használsz, mi a módszered?